Sziasztok, én Mesterkaromok 15 vagyok, és itt van mellettem a társam. Mr. Monster 26, sziasztok! Ez egy Skype PvP lesz, és most Megyünk fajtolni! kinyírunk pár embert, ha sikerül. Ja, ha sikerül. De nem hiszem, hogy sikerül. Merre menjünk erre? Várj. Hívlek, kit kezdő szerint. De már azt előbb lehívtam. Akkor kit felderítem. Oké. Van. Francba. Na, go, akkor arra. Menjünk oda. Áj, hova még? Várj, ott így. Vas. Hát, hogy ki tudjuk nyírni. Már nem hiszem, vas. Gyere akkor erre. Itt ne. Gyere erre. Erre. Ú, baszki. Júj! Vigyázz mögötted! Júj, én már fightolok! Epic fight van! Hol? Epic van most, epic van. Hol? Ah, dögölj már meg! Bocsánat a kifejezésé. Itt van! Szép! Ez az! Vigyázzátok mögött! Júj, segítek! Júj, de meg fogok halni. Ki meghaltam! Elvette a tucat! Nézve meghaltam. Jó van, akkor... Még ez szép fight volt amúgy. Ja. Egyre kinyitunk. Ez az! Várjunk, visszamegyünk ugyanúgy erre. Ja, várjál. Arról. Valami kitett. Minden. Van kezdőm. Zombi! Van, mert ezért vagyok ilyen. Adj már egy hitet. Jó, hol vagy? Itt vagyok, nem. Várjál, mindjárt kimegyek oda a kezdőhelyünkre. Gyere te is oda. Járj, ha mondom. Na, hol vagy? Jól látok. Gyere. Zombi. Akkor zsoldos is lehet. Ja, tényleg azt hiszem. Tessék. Köszöntem, uram. Szerintem következő videót, hogy mit kell bemutatni? A szerverem, hogy most készül a Ja, akkor jó van. Akkor ugyanúgy erre megyünk? Igen, megnézzük erre, mit van. Gyere. Ó, majdnem. Gyere. De vigyázz a lávára. Oké. Szép ír. Gyere. Új, itt egy gyerek, azt megölni. Júj, mi volt? Mi ez? Meghaltam. A kis lovok lelöktek. Keveset érnek. Melyik kötök volt? Hoppa. Ezt nem merem. Oké. Te jó ég. Merre vagy? Megyek vennünk ide a virágos réthez, gyere. Virágos. Gyere ide, úgy erre. Na, mehetünk? Most 0 szedve menjünk akkor. Ja. A franc is. Ó, ez a normál. Na, én szétnéztem. Megyek. Elcsis alma! Mi van? Elcsis alma! Ó, oda föl kell jutni. Hol van a jump? Hol kezdődik? Ott, megvan, itt van. Hova? Kezded? Már Várjál, jó most én jövök. Rohadjon meg, várjál, ezt még sajnálom emberek, de makadtam meg az új notebookomat. Ezt még ki kell ismernem, mert elég szar most így. Ez az! Ne! Buszolsz innen! Júj! Vigyázz! Menekülj! Jó kutya! Megöl! De köcsög! Na, visszamegyünk? Ja, Mert az aranykerek. Hoppá! Mondd. Nézd, milyen szettet felhúztak. Leszámítani a döklés. Egy nagy ugrás poti. Na ez lehet, hogy jó jön majd. Én elnézek erre. Merre vagy? Ne menj ki! Itt a vaskardom. Várjál. Nem baj. Várjál most nyíl a lába. Mennyi idő mire el? Remélem. Remélem, nem. Tudom, merre mentél, maradj ott. Meg fogok halni. Oké. Nem Itt buszom. volt. Hol vagy? Jó. Látok. Nem látok. Hú, basszed. Jó, majdnem megütöttelek. Milyen mervér? Ó, encsis. Új. Megölöm. Hol van? Ugye nem engem akarsz megvenni. Jaj. Hát ez kemény volt. Hát full vasba majdnem, itt leestem. Jó kis jumper. Jumpers. Baszki nincs kaján. Ott mi van?
Te látod, Megyek utána. valamit találtam. Erre ott vagy még? Ő már... Ez milyen puti? Ilyen látó puti! Ó, de király. Ups! Hol van? Hoppa, ott van, azt a... Engem lőnek! Egy lövés! Egy lövés, Egy akkor lövés. erős volt. Ott vagy el, menjél amerre. Erre? Vigyázz, ez! Ja, jó van. Ez milyen hátból? Maradj ott. Ne! Segítség! Írom a kitetés erre, meg megvannak. Adjad, ilyen az élet. Egyszer. Na hát, már olyan mondom. Állj meg, jó, utána. Maradj ott. Kiteket keresem. Kitet, hanem... Hol vagy? Hoppá, erre. Megy valaki oda. Ne, hol van? Óvoskardos. Hol? Nem húztam most. So the people fight, te. Ide. És erre. Na? Merre van? Ah! Francba. Merre vagy? Tudod, hogy szerezzünk cuccot. Én felnézek erre. Elég Most kezd. Fenn vagyok. Ez mi az? De jó, de lesz. Otthon van. Erre fenn. Ez egy... Megtalálom. Jimmy! Ó, az 100 vagy. Ez mi? Az akkumulátor. Nem baj. Megy tovább még egy kicsit. Jézusom! Még egy sztők. Ez a 25 tag. Ugye, aztán meg fel kell tenni a fúra tölteni. 14 órán keresztül, és mindjárt vége a vigidek emberek, sajnáljuk. De... Mondom, nemrég ma jött meg, amit Ezek szétütnek ezek a székek. szétnézett milyen el. Na jó van, gyere vissza izére. Mindjárt. Spónra. Ez mi? Ja, nyíl. Na ide, itt vagyok már spónom. Várjál, tépen... Sport. Spawn. 10 másodperc. És csak fölöttük tőle. Ja, de 14 órán keresztül tölteni kell. Nem, most még föl tudom menni ide. De szerintem így jól, tehát most így hagyom, hogy töltöm azt, hogy megy, aztán meg nem csinál Persze. semmit az aksival. Be, csinálni. Hát akkor jó, hol vagy? Ja, másik oldal. Persze volt már nekem is lapitopja. Lapít? Ez notebook, te hülye. Na. Akkor is, gyere arrébb, mert bennem van a gyerek a videó. Oké. Hát jó, bakker. Gyere, nézd föl. Na. Na, hát én voltam Mesterkáromok 15. Én Mr. Monster 26 voltam. Hát, sziasztok. Sziasztok.